Nem baj, én most... Ezt is veszed? Aha. Jól teszed, mert... Jól teszed, mert nagyon fontos dolgokat mondtam én. Ugye? Ez itt a Neumann féle. Mi a kurva anyja, az patkányt mártottál bele? Neumann féle karácsonyi gyertya. Figyelj, patkány mártott bele, én meg egeret. A láng az nagyobb, mint a kanóc, meg a viasz tömörsége. Nagyobb a füstje, mint a lángja, de azért... De kellemes karácsonyi hangulatot kölcsönöz. Igen. Azért, mert én ehhez értek, és én ebben nagy vagyok. Veszed? Most beleöntöm a viaszt a bögrébe. Na, mit csinálsz? Öntsük már bele. Krisz örülne, ha ekkora lenne a fasz, mint az a patkány, Igen, amit most beleraktak a piros vödörbe. A Móninak meg fogom mutatni, amit mondtam, csak szólok egyébként mindegy. És jól nem teszed, baj. Jól teszed, mert a Móninak ez tetszeni fog szerintem. Az nem tudom belerakni. Itt mindenki magát adja. Nézd meg! Sikerült. És akkor hogy fogom kiszedni? Azt, figyelj, azt majd megmutatja a felvétel. Jó mutat rajtad ez a munkás kesztyű. Igen, olyan, mint a dolgoznál. Munkás vagyok, ezt vállalom, munkás vagyok. Ezzel szoktam azt is csinálni, amit most nem. Ebből hogy fogjuk kiszedni, ha? Már lökjük benne, nézd? Tényleg? Aha. Hideg vízbe. Persze. Várjál, belerakom ezt is. Hú, ez tényleg hideg. Belefolyik a víz a izébe, viaszba. Nem, vagy de egyben meg is fagyasztottam, érted meg? Nem mondd be ez, hogy forrad. Tényleg? Folyna a meleg. Most már nem tudok ennyi helyre figyelni, rengeteg dolgom van. Elfoglalt vagyok. Mert kicsírázott a izé? Már annyira összegyűlt, látod, hogy igazából már tényleg nem sok jelentő. Két videóta. Nézd meg, a patkány is megvan még. Itt egy döglött patkány beviaszozva. Most fogta a Krisztián az erdőben. Egyik fenyőfalat utolsókat nyögte. Gyertyámat, hogy csináltam? Hopp, ezt nézd meg! Na, erről van szó, látod? Ez mindent Igen! Ez mindent Ez már a modern művészetet. Mártogassad, hogy egybeforjon. Ez egy modern művészet. Így lett csinálva. Istennek hagyjuk itt ilyen gyertyát, levágjuk itt. Itt kezdődik a tudomány, és én vagyok ennek a Doktora. amit akarok mondani erről. Hogy én vagyok erről a... Mit akarsz mondani Hát, el? hogy ennek a... így kezdődik a valami. Elviszem a kamerát, iszik velem egy sört. helyéről, csak szólok. Hallod, a kája ki kijött a helyéről. Honnan? Van meg tényleg? Ne. Csinálj. Igen, a kája csak kijött a helyéről. Megfogod a fesztivált, és akkor... Nem ezt. Jaj. Ez jó volt. Tartsd meg ott a másik hangyal, és kicsit told rá. De így elég egyébként. Bocsánat. Na nézd meg, most megoldom a kazánt is, mert hogy kifutott a... kiszökött a cső a helyéről. Ezért én most visszarakom. Látod? Igen. Most kezdődik. 3, 2, 1. Kész. Látod? Na. Most bezárhatod, mert itt nem tudok többet mondani. Bezárhatod.